Egyszer volt egy öreg király, aki nem tudta, melyik lányára hagyja az országát. Így megkérdezte őket, ki mennyire szereti őt. Én úgy szeretem, mint galamba búzát, mondta az egyik. Én annyira, mint az ember a forró nyárban a hűs szellőt, szólt a másik. Én úgy szeretem, mint az ember a sót, mondta a legfiatalabb. A király nagyon mérges lett, mert azt hitte, hogy a legkisebb leánya nem szereti őt. Így kitagadta és elküldte otthonába a leányt, hiába bizonygatva, hogy ő tényleg nagyon szereti. A kitaszított királyi leánynak egy udvas fába kellett menedéket találnia. Egyszer arra járt a herceg, akitől a lány nagyon megijedt, de az ifjú első pillantásra beleszeretett és elvette feleségül. Egy nap a leány elmesélte párjának, hogy miért kellett elhagynia az otthonát. E hallatán a királyfi nyomban levelet küldött a felesége apjának, hogy látogassa meg. Nagy lakomával várta a király, de az ételéből kihagyta a sót. A sótlan ételek miatt mérges lett az öreg király, és számon kérte a herceget. Én bizony úgy hallottam a kedves lányától, hogy nem szereti a sót, ezért nem tette szakácsom az ételeibe. Ekkor behívta a leányt a terembe, és az öreg mentem megörült neki, mert már megbánta, amit tett, és magához ölelte a leányt. Ezután mindenki boldogan élt, még meg nem halt, és a legkisebb leányra hagyta az egész országát, a békére.